Hát mély tisztelettel üdvözlök mindenkit ezekben a nehéz napokban, ugye, amíg itt a kis lánykorral küzdök, gondoltam, csinálok nektek itthon egy videót, de higgyétek el, érdekes videó lesz, sőt olyan felvételeket fogok mutatni, amiket ti soha nem láthattatok. Úgyhogy kezdjük a Kisszek kronológiájának első lépésével, 2019. július 16-ával. Ekkor ugyanis a médiának, illetve szakújságíróknak, szakportáloknak bemutatták az első elkészült KISZ motorvonatot, hatalmas nagy csinnadrattával, füsttel, zenével megjelent Dunakeszi járműjavítóból a KISZ, és itt-ott lehettem, levideóztam nektek, először is nézzük meg ezt. Után pedig bemehettünk a szerelőcsarnokba is, ahol különböző állapotokban láthattuk a különböző KISZ motorvonatokat. Még itt például az udvarról láthattuk az első egységét a motorvonatnak teljesen befóliázva, valamint még ülések, kijelzők nélkül a benti részt. Úgyhogy egy elég érdekes nap volt ez számomra, mából visszanézve ezek megismételhetetlen felvételek, úgyhogy abszolút hálás vagyok, hogy én ott lehettem ennél. És érdekességképpen mondom, 2019. júliusában járunk, és közel egy évet kellett várni az utasoknak, hogy felszállhassanak egy menetrend szerinti járatra, bár konkrétan egy évet nem kellett, mert csak 2020. március 15-éig kellett várniuk. És hogyha nem emlékezne valaki, akkor a Covid miatt mindössze 2 napot mentek ezek a KISZ motorvonatok, hiszen március 17-én leállították egy időre őket, és jócskán később találkozhattunk vele újra utasforgalomba. De hogy mi az a felvétel, amit ti nem láthattatok nálam, és pont ez volt az oka, hogy nem láthattátok. Ez 2020. március 13-án, tehát 2 nappal a debütálás előtt történt, hogy az éjszaka közepén lezártuk a keleti pályaudvar területét. Na jó, ez egy kicsit túlzás, és nem is igaz, de mégis lezártuk, mert nem jöhettek be utasok, bár ebben az időszakban hajnali 1 és 4 között amúgy sem indul és érkezik vonat. Így tehát tulajdonképpen itt ebben az időszakban üres és szabad a terep, és felvettünk egy ilyen promófilmet a KISZ-eknek. Ez arról szólt, hogy 4 KISZ szépen bejön a csarnokba, hatalmas nagy füst, fények, zene, és egy ilyen nagyon nagy promófilmmel bemutatják a KISZ-eket. Egyébként itt az indexképen is láthattátok, úgy tűnik a fényektől, mintha vörösek lennének a KISZ-ek, nyilván ez csak a fényeknek a játéka. És hát igen, tehát felvettük ezt hajnalban, én össze is vágtam a videót, elküldtem a MÁV-nak, ahogy ezt mindig akkor szoktam, vagy tettem, ugye, hogy nézzék meg nyugodtan, és tulajdonképpen nem volt vele semmilyen probléma, de ugye miután a KISZ-eket le kellett állítani, ezért megkértek arra, hogy addig a pontig, ameddig a KISZ-ek állapota nem változik, addig ne tegyem ezt a felvételt ki. Azóta egyébként ők már használták ezeket az anyagokat, volt képi, talán videós anyagot is használtak belőle, de őszinte leszek, én elfelejtettem. Én elfelejtettem ezt az egészet, és úgy nem foglalkoztam vele, hogy akkor most kitegyem-e, vagy nem tudom, de fel sem merült bennem tulajdonképpen egészen a tegnapi napig, amikor eszembe jutott, hogy nekem van egy ilyen tök vagány felvételem erről, és tök jó lenne, hogyha látnátok, pláne, hogy ma már aztán tényleg semmilyen tétje nincsen, 2024 van, mennek a KISZ-ek már hosszú évek óta, tehát mából visszanézve igazából, de gondoltam, attól függetlenül, ha már ott voltam, és nem láthattátok, akkor miért ne nézzétek meg. Zárójelben mielőtt esetleg, mert ugye az a MÁV, meg a mai MÁV, és akkor ott dolgozók, meg a ma ott dolgozók nem minden esetben fedik egymást.
Nekem soha semmilyen papírom nem volt arról, hogy én ezt a felvételt, de úgy összességében nekem soha semmilyen papírom nem volt a MÁV-val, ezt csak úgy jelzem. De arról nem volt pláne, hogy ezt a videót ők úgymond bármilyen részben is birtokolják, bármilyen jogtulajdonosa ennek a videónak. Annyi volt, és velem mindig is lehetett beszélni, soha nem szektem meg úgymond a megbeszélteket, hogy ameddig ott a kiszeg helyzete nem változik, addig ez nem kerül ki. Hát én azt gondolom, hogy ezt maximálisan betartottam, úgyhogy nem érdemes, ha bárki esetleg most itt elkezd hőzöngeni a MÁV-tól, nem érdemes engem megkeresni. Úgyhogy ennyi, csak ennyit akartam mondani. De akkor nézzük is meg, aztán majd mondok egy pár kulisszatitkot erről a forgatásról. De mindenképpen kulisszatitok az, hogy nyilvánvalóan ezt többször vettük fel, de egyébként többször is van a én összevágott videómban, amit így teljes egészében nem láthattatok, mert itt a Anettal is mászkáltunk, de
Igazából olyan érdekes dolgokat a mából visszanézve nem mondtunk Anettal, vagy Anett sem. Ugye alapdolgokat mondtunk el, hogyan működik a kijelző, hogy hogyan mutatja, hogy hol melyik része mennyi utas van, stb. De ezeket tényleg mából visszanézve azért nem vágom be nektek, mert egyszerűen, tehát most már annyira nem érdekes, hiszen 522 videó van erről, nem csak nálam, hanem mindenhol, meg 522 cikk, hogy hogyan működik, meg szerintem 522-szer jártatok már KISS-be, úgyhogy itt igazából nem ez az érdekes. Az érdekes, hogy itt még nem tartottunk ott, hogy az összes KISS, amit itt láttok a felvételen, az tényleg tudjon önmagától mozogni. Úgyhogy a mi KISS-ünk, amit a Tomi vezetett, a Rizsavi Tamás, azt természetesen tudott, viszont volt 2, ha jól emlékszem, 2 KISS itt a 4-ből, ami nem tudott, de ugye nem jön le a felvételen, viszont hátulról Bobó tolja be. Úgyhogy ez csak egy ilyen kis adalék, információ és érdekesség. No, és ezek után szépen hazamentem, vagy hazajöttem, mert akkor is itt laktam, és megvágtam az anyagot, és nagyon-nagyon vártam március 15-ét, ugye az meg volt beszélve, hogy addig semmiképpen sem kerül ki ez az anyag. Március 15-ét, amikor megjelent az első KISS utasforgalomba, méghozzá a Ceglédi vonalon, és Kőbánya-Kispesten hajnali 6 órakor vártam én ezt a vonatot. Nem tudom, azt hiszem Monori volt, úgyhogy nem konkrétan 6 órakor, de most ne vesszünk el a időponti részletekbe. Úgyhogy amit most láthattok, az tulajdonképpen az első útja a utasforgalomban a KISS-eknek, vagyis hát ennek a KISS-nek. Nos, és ezek után nagyon gyors volt a búcsú, március 17-én a nyugati pályaudvaron búcsúztattam egy rövidke videó keretében, valamint egy hosszabb live keretében, mind a kettő fenn van a csatornámon, de azért ebbe is kukkantsunk bele. Ezek után újra forgalomba állt a KISS, de jóval később, 2020. augusztus 24-ig kellett várni. Ekkor újra megjelent az emeletes motorvonat, de eddigre már teljesen elfelejtettem, hogy március 13-án a keletibe felvettük azt, amit már láthattatok.
talán még egy érdekes túránk volt a ceglédi vonalon, méghozzá Rizsavi Tamással, amikor is a KISZ vezetőállásáról bemutatjuk egy kicsit a KISZ-t, illetve alapvetően inkább csak azt, hogy a vezetőállásban milyen tartózkodni, milyen lenni. Ugye picit más, mint a Flirtben, hiszen nagyobb az a terület, ami védi a járművezetőt esetleges ütközésnél, de tulajdonképpen semmi extráról nem beszélhetünk, csak gondoltam, hogy ezt még ide beszúrom nektek, úgyhogy ebbe is nézzünk bele egy picit. Végére pedig zárásképpen, ha már kiszek, egy képet még beszúrok. Ez 2019-ben készült, most egy kicsit visszamegyünk az időben. Ezen a képen én láthatok, ahogy kilógok még egy piros Flirtből, de a kép több érdekessége az hát többrétű. Egyrészt piros Flirt már nincs, másrészt ez egy piros, egy kék, valamint egy KISZ együttműködési futópróba. Úgyhogy igen, ez egy 3-as csatolt egység, egy 3-as csatolt egységben 3, hát nem különböző gép, de piros Flirt, kék Flirt és egy KISZ. Én nagyon szépen köszönöm a megtisztelő figyelmet, mindenképpen nyomjatok egy hatalmas lájkot. Ha támogatnátok a csatornámat, akkor lent a PayPal-on ezt megtehetitek. Írjátok meg, hogy nektek milyen élményeitek voltak a KISZ-szel, legyetek jók, sziasztok!